A Péterfalvi Református Liceum 1995-ben nyitotta kapuit. A kolhoztól sikerült megvásárolni a halászhoroggyár épületét. Erre az időre már egy leépült, leamortizálódott épület volt. 1995. augusztus 20-án sikerült nyélbeütni az adásvételi szerződést, és 10 nap maradt mindössze arra, hogy tanárokat toborozzunk, diákokat toborozzunk, és 10 nap alatt elkészítettünk ezekből a műhelyekből 2 szobát osztálytermeknek, egyet a tanárinak, és ez alatt a 10 nap alatt sikerült tanárokat toborozni, diákokat toborozni, és szeptember 1-én elindult az iskola. Bizonytalan körülmények között, de mégis hittel. Államilag nem volt bejegyezve, államilag nem volt sokáig támogatott az intézmény. Egyik napról a másikra éltünk, de Istennek legyen hála, a szülők nagyon aktívak voltak, és az élelmezést biztosították a gyerekek számára. A fizetéseket pedig első években a hollandiai református egyház biztosította. Néhány éve annak, hogy a magyar kormány fölvállalta ennek az intézménynek a finanszírozását, nemzeti intézményé nyilvánították az iskolát, és ennek köszönhetően egy kicsit fellélegeztünk, és így sokkal biztonságosabban érezzük magunkat, és így ennek köszönhetően sokkal több diákot tudunk felvenni. Jelenleg 7. osztály után vesszük fel a diákokat, párhuzamos osztályok vannak, 8 osztályunk van, tehát 2-2 osztály egy-egy évfolyamon, és hát Istennek legyen hála, mivel itt nem csak tanítunk, hanem nevelünk is, ennek óriási szerepe van a gyerekeknek a tanulmányi eredményeiben is, és a viselkedésben is. Mindig elmondom a tanároknak és mindenkinek, hogy tanítani csak akkor lehet, amikor lelkileg nyitott a gyerek erre, amikor felkészült a gyerek arra, hogy bármilyen terhet tudjon Isten segítségével elhordozni. Ez csak az eredmény például a tavasszal, a független tesztelésen, ami tudjuk, hogy komoly kihívás magyar gyerekeknek, magyar iskolában. Istennek legyen hála, a 31 végzős diákból mind a 31 leadta az ukrán nyelv és irodalmat, és a többi tantárgyakból is nagyon szép eredményeket értek el. Jó az iskola azért, mert segíti a szülőföldön maradást. Minden gyermeket és minden gyermeknek a szüleit arra bátorítok és biztatok, hogy az iskola után, a liceum után itt helyben folytassák felsőfokú intézményekben a tanulmányaikat. Hiszen Isten azért hozta létre ezeket az intézményeket, liceumokat Kárpátalján, a Beregszászi Főiskolát és az Ungvári Nemzeti Egyetemet, hogy a diákoknak legyen lehetőségük szülőföldjükön tovább tanulni, családot alapítani, és megvédeni és megtartani azt, amit Istentől kaptunk. Én hiszem azt, hogy ahhoz, hogy az Isten áldása rajtunk legyen, nem sok pénzre van szükség, hanem arra van szükségünk, hogy ott legyünk azon a helyen, ahová Isten állított bennünket. Mert Isten ott a szülőföldünkön akar minket megáldani. Isten ott akarja, hogy boldoguljunk. És mehetünk mi Németországba, Angliába, meg egész mehetünk Amerikáig. Lehet sok minden. Nem olyan régen eljött egy lelkipásztor Svájcból. Ő elmondta, hogy hozzánk képest ő nagyon szegény. Nem pénzben. Neki pénz van, amennyire éppen szüksége van, sőt, sokkal több is, hanem lelkileg szegény. Látva a mi életünket, végigjárt a kárpátaljai gyülekezeteit, a következőket mondta, ti lelkileg nagyon gazdagok vagytok, nektek több van, mint nekünk. És Istennek legyen hála, valóban nekünk az a kevés, ami van, azt látom, ha az Isten áldása rajta van, akkor az a kevés is elég. De ha elmegy az ember külföldre, meg még tovább, lehet, hogy sok van, és az a sok mégis kevés lesz. Úgyhogy, amit az Istentől naponta elveszünk, azt hálás szívvel megköszönjük, és amit tőle veszünk el, azon van áldás.